Hey, hellóztok! Én vagyok Golyó. Golykutya. A legjobb kutya a világon. Igen, én vagyok. Tisztelegjetek. Vigyázz! Ez egy Pamkutya paródia. Igen, én vagyok Golyó. A kutya. A segítem, Milán. Hello, Golyó. Én vagyok Golykutya. Golyó kutya. Hello, Golyó. Mi ez? Mondták nekem. Mondta Milán nekem, hogy jött egy új komment a falamra. Ricsi azt akarja, hogy tudok-e színészkedni. Hát hogy ne tudnék? Nem látod a színészi formát bennem? Én vagyok Pamkutya kölyke.